Sziasztok! Mi vagyunk a Super Gamingek. Sziasztok! Ez egy Minecraftos videó lesz, amiben bányászni fogunk. Picit laggol, de nem baj. Mondd, nekem is így lett laggol. És a Skype-olsz. Semmi nincs itt, bazd meg. Hallod? De azért ez durva, hallod. Már mennyit bányászom, most sehova nem jutottam még el. Csak annyi, hogy 64 meg 61 ilyen szart gyűjtöttem. Mi ez? Sólyar ez, vagy mi? Jó, láva, de van. Zúzott köt. Én meg találtam megint szelet. Fú, de laggol ez. Mondjuk bennékem. Van szerinted a világ? Tessék? Vagy a világ? Na én megyek hova? Én is. TP, a home, vagy mi van? Vagy nem? Nem, tépézz rám. Azt akarok. Mi van? TPA Armin 29. Vagy az a nevez egyáltalán? Igen, jó. De mozdulj meg. Ez a házunk, szépen megcsináltuk. Vagyis megcsinálta a legtöbbet Armin, de... Hallod, van redstone-om, mit kér? Várjál, tényleg craftoljuk belőle cuccokat. Fú, de laggol, hallod nekem. Hiszem. Valamit le kéne venni. A bandicamot. Hát avval veszem a videót, te. Nézd, ez lesz a házi elég, hogy itt vagyunk, oké? Ezt ne széttörd. Ne törd szét, amit most építettem, Ox. Oks. Várjál, sikerülni fog. Sikerül! Hol találtál ilyet amúgy? Reston mondta, hát ezt nem találtam, hanem... Mondta, hogy találtam Restot. Ja, basszus, csak 10 perces lehet a videó, amíg én eszembe jutott. Legközelebb Actionnel veszem a videót. Mivel veszed? Actionnel. Az... Figyeld, mit találtam ki, figyeld. Itt egy kis csille, nézd, ez ilyen tároló csille, hogy én... Ja! Gyere. Hey, Jó, nyugi van. És te ott lent maradsz. Aj. Ja, ok. Így gyere már ide. Csak laggolok. Hát látszik rajtad, gyere. Mondjuk videóban vagyok, de akkor is. Arra nézd, arra megy le oda. Hova? Ott balra veheted, ott van. Követ a sheet, oda le. Oda? Nem, Oda? igen. Menj le. És figyeld, én oda töröm, hogyha találsz valamit, mondjuk rakd bele a zúzott követ. Oké. Gurul le, nézd, gurul, zsiráffel. Nem áll, szoptuk. Giraffe Super Gaming. Mondjuk C Super Gaming van, hogy jutok mindegy. Figyeld, most menj fel. Menj be a házunkba. Jó, csak laggol, mondom. Látom rajtad. A nézőknek szerintem azt ajánlom, hogy hogyha nem nagyon bírják, vagy türelmesek, akkor nézzék, de hogyha nem nagyon türelmesek, akkor ne nézzék, mert eléggé laggol. És figyelj, mit hozok bele, hozok követ, figyeld. És nem kell a saját inventoridba rakni, hanem ezzel figyeld. Nézd bele a csillébe, nézd bele a kis kocsiba. Ugye? Zúzott kő. Ránk tépézett egy gyerek! Gyors, vedd le a cuccodat, rakd bele a ládádba! Hallod? Ha? Rám tépézett egy gyerek. Gyors, vedd le a cuccodat! Tépé a szert. Vagy vedd elő a kardodat! Meg fog ölni! Meg fog ölni! Nyugi van, nincsen kardom. Ja, ennek nincs is semmi, jó kinyíró. Húzzál már internetre, rohadék állat.
Húzzá innen! Jön, van, bocsi, tegőtelek. Ja nem. Hú, de beszartam tőle! Ne hülye geci. Ja, még nyilla is lehetne. Ne lőd le, te hülye gyerek, ne! Mert? Mert? Jó, ne lőd le! Ne lőd le, te hülye! De miért? Ez Dian szedte egy gyémánt ruhája. Ja. Ja, akkor az fordítva lesz. Mégse. Na de. Hülye köcsög. Jelents föl! Várja már. 6 perc, az még jó. Hogy belefér. Lelőtt. Hülye mocskos kész. De mit jössz ide? Tanulnom kéne. Meg fog ölni az a hülye. Van nálam ilyen, mi ez? Még nem is tudom, kőásó. Ásó! Ásó! A sörném. De most lőj engem. Hülye patkány. Ja, egyébként az Empire Craft. Köcsög. Bazd meg. Vigyázz, ott van! Kösz a tanácsot. Ez hacker. Köcsög. Finom volt a szívás gombot? Ne, meg fog ölni! Nyugi van. Kis geciláda. Puszi. Húzi. Igen, elég fasz ez, hogy reggel 10 óra 20-kor videózunk. Vasárnap. De ez felszedte a cuccodat. Meg engem is mögölt. Tényleg? Hát itt vannak a cucc. De ez felszedte a cuccodat. Te ott ülsz, te geci! Én csak szabad kézzel úgy ütöm. Van valami a ládámba. Van egy kőásó. Leütöm avval. Leütöm az ásóval. De nem ezt, gyémánt! Lassan el kéne köszönni. Itt a ruhád, itt a ruhád. Belerakva a ládádba, nézd. Áj, Ott vannak az utca, hogy visszaadja a gyerek. Miket ad? Ágyat is ad! de nem kedves, hogy visszaadja, mert is kellett volna elvenni. Nézd már! Ez lefeküdt nálunk. Az nálunk nem fog szabadulni, te köcsög. Most üss szét!
Várjál, már el kéne köszönni.